Na, a mai videóban Crazy lesz Battle és Peace Control 1v1, meg egy csomó minden. Nézzétek végig a videót, ha szeretnétek ezeket látni. És mehet. Ja, és a befriendeltek, visszafriendellek, és a befriendellek Brawl Stars-ba, Stumble-be, ha fel vagy iratkozva, mert Forti az tök mindegy, hogy fel vagy, de Brawl Stars-a csak akkor játszom, fel vagy. Mi? Szólalhatsz. És itt az unokatestvérem. Sziasztok! Most ő vele fogunk felváltva játszani. Ha meghalok ő hal meg én jövök. Én kezdek. És amúgy amivel most én vagyok, az nagyon jó loot. De amúgy ez a helyet vinnék egy vagy a shotgun helyett egy havokot vinnék. Ehelyett meg ezt a drum gun, de előbb a havokra gyűjtök. És a drum gun majd kipróbálni. Terítsük fémre. Jó. Ott van a László. Az nem. Vagy onnan jön, vagy onnan. Mi az, mert jön? Nem vettem összetést. Tudsz játszani így, szóval semmiben nincs. Fent van másik oldalt. Mögött. Ott mosgálájdon leállni. Ott van fent. Ott. Lője gyorsan, azt ott kilőd alóla. Lőjed. Szép. Nézd, hogy le fog esni. Jönni. Vigyázz, ha meghalsz, ott lő, onnan lő. Ja, és hogy a Ricsikét kérdezitek, ő még nem a legprofibb. Hát igen, nem vagyok a legprofibb, de azért mert nálunk nincs annyira internet. Nekem is megvan a Fortnite, de nem vagyok még, azért kezdő vagyok még. Még kezdő. Hát úgy, mint én, csak hát az elején még nem jöttem bele, a másik végén meg már belejövök. Most még már belejövök. Nem kapta. Most milyen fegyvere van? Ide adod egy percet. 3-0. Várjál. Ha ez nem jó ellene, akkor kell nekünk ez hogy lő? Ez nagyon jó. De már most lelő. Ő hírelek, mert a bunkiba vagyok, és őt nem szabad, ugye. Hogyha itt bent vagyok, és úgy lő. Ugye előzőleg te haltál meg, vagy én?
Fú. Előző te, utána én, utána te. Várja, most lesegzem ide. Mellé. Tölt. Nem kapta. De miért megy föl HG-re? Két HP. Ezt lehozom, bazd meg. Halt. Hogy? Te jössz. Mögötted. Nem. Hol? Ott, hol? Fentről. Ott. Le. Ott, látod? Ja. Majdnem. Fél, mert rádugrik. Majdnem. Lőd már le. Bazd meg! Majdnem sikerült. Majdnem lelőttem. De várjál, mert most kerek egy ügyfegyú. Kidobom. Azért nem A megöltem. kedvenc fegyverem itt. Ezzel nem tudtok ölni, akkor nem vagytok jók. Amúgy onnan lehet amúgy tudni, hogy világít. Egy hites headshot. Hol éled újra? Ott. Nem ott. Ugye ott fogja kidobni a fejét. Nem kapta. Kapott. Nem sokat, de kapott. Domi, jöjjed! A gölöd, jöjj! 5. Figyeljétek, mert felmegy HG-ra. Aki HG-n van már egyből a játék elején, az szar. Öt HP. Nem megölted, nem. Majdnem.
Még kellene 20 coin. Nézzük meg milyen fegyver. Nem jók ezek a... Nézd, mutattatok valamit? Igen, mutasd meg. Nézd, itt a fegyók közt. Melyik a jó? Hol van? Itt ez. Valami sniperes. Ez, és ez a szkópos, és így. Jó. Nézd, és amivel szétnézel, azzal nézel Jó, szét. fölvészek. Köszi. Várj, belélő, megnézem, hogy hol van. Ott van fent. Ott van. Nézd, figyelj, mutatok egy nagyon jó taktikát. Figyeljétek, ez a legjobb taktik. Filmelő. Nem lát téged? Ne lát. Csak vár a jó pillanatra. Jó, hogy kitörjön, ugye? Azért nem lövöm ki. Basszul. Hal. Ez jó taktika. Nem már. Fú, de visszamegy hívelni. DK boxolgat a gyerek. Jó. Fú. Menjünk föl szerintem. Bazd meg! Nem. Ez nem kell ide, ez nem Ez kell. mire való, Domi? Hír, most nem azt. Azt a... Spamol ez a fegyver. Igen. Nekem ez kell, és hol van? Nagyon bujkál. Nagyon kevés HP-ja van. Inkább azt mondom. Vagy a sniperrel kéne, akkor hamarabb Azt előre. csinálom. Megölted?
Gyorsan megnézek itt valamit. Beállításokat. Én szerintem ez a legjobb beállítás. Ja, ez nem jó, nem jó. Hát én erre ezt szoktam tenni. Az a könnyebb lőni, de az meg megint a sniperezik. Kike Kukorica Jancsi megmozdult végre. Ugrálni kell, ha nem működik, akkor gyertek ide, és fal. Ez. Kiedit, így. Ide egy ilyen, ide. És csináljatok egy ilyen lyukat. Bárhonnan lőhet. Mellé. Jó. Észrevettem. Még hány HP-ja van még? Fú, nem tudom, nem sebeztem beléd semmit. Ja. Na, amúgy nagyon jó. Csak hát nem jól állunk. Hát nem annyira, mert 7 nézünk nálunk. Fönt van, nem kell csinálni semmit. Nem kell? Fönt van. Menj oda, oldalra, úgy. Mert egyenest, oldalra, és ott van fönt, ott sniperezik. Ott látod azt a fénylést. Basz meg, hogy tudja most megölni. És nem állunk nagyon jó, mert 8-4. Várjál, még egyszer megadom, aztán kell a double pump, azzal meg a fejére ugrunk. Ott nincs. Nem Matit pazarlunk, mert ezt így editeljük. Így, várjál, meg ez pont fordítva, és ide kell még egy ilyen, ezt így editeljük, ezt egy kicsit túl editáltam, ezt editeljük, pont fordítva, szegény, és figyeld meg, ránk jön. Figyelj. Jó. Átmenkem ide is. Jó. Gyorsan, futás, HG. Meg kell szerezni. Kérdezek, mit csináltok, én sem tudom. Hát még én sem nem tudom. Nem már! Hülye autó shotgun. Fiúk, amúgy én is megpróbálok lőni, de basszus még. Tomi hamarabb játszok vele. Fiúk és lányok, én még nem játszok olyan sokáig vele. Mert neki nem a legjobban
nete, ez Hát az igen. belépni. Amúgy van a túloldalt, amerre nézem. Építs. Hogy kell? Segítsek Igen, átépíteni. igen, gyorsan megépíted nekem. átépítek. Köszönöm. Mindig egyszerre nyomjátok. Innen figyeld, amúgy így lent van, lent. Hol láttam? Csak. Jó. Megöljük. Basszus. De az a nyomorég autósátgán. Ój. Basszus. Gyors. Még elsőnek megnézem, hogy hol van. Ott van, ott kempel fent. Látod? Fú, basszus, itt. Ott épít. Lőtt ki, szép. Figyelj, mert még van. Figyelj, mert sniperez. Ugor. Pedig 25-öt, végre belevittél valamit. De pont, hogy mi elő, hogy így egyből megöl. Nem tudom, de ahelyett van egy jobb fegyver. Ezt többet nem használom. Mi komoly fegyver kéne. Már nem bírom. Nem beállj békén. Kilép? Mit csinál? Tört? Jó, rámegyek. Jó. Basszus, 11-4. Figyelj, most fogom megölni. Na. Jó. Jó! Így nem veszek most semmit. Elsőnek nem veszünk havokot, mert van helyette jobb, és hát double pump. Hogy a havokkal lehet 200-on ide. Figyeljétek már, drum. Ott van fent. Jó. 100. Hogy? 2-szeres HP-ja van a gyereknek. Nekünk annyi van? Nem tudom, de a double pump alatt nem veszünk semmit. 2-szeres HP az rossz. De mi már tört a gyerek? Hogy tud egyből Ez nagyon baj. 100-et kapott. Jó. Kapott, halt. Figyelj, mert le fog spónolodni. Hova? Ja, Nem kapott semmit. Misszeltem még egyet. Vészlövés. Kapott. 121-et. Figyelj. Hogy nem talál el? Ezt hogy? Hol a franc? Ezt tudtad, Rumi? Én is azt mondom. Vagy ha tudtuk volna, ezt már egyből megcsináljuk. Kapott, nem sokat.
Figyeld meg, megy hírelni a Pali. Szóljatok, ha hírem, az baj. Mert megbeszéltem vele, itt nem olyan rég Messengeren, hogy nincs hír. 16 HP-vel nem tudom, hogy éljem túl. De mi? Már rég meg kellett volna halni. Úgy igen. Ez Hát, eszik. nekem, hallod, engemet ilyen egy lövéssel megölt, vagy 2-vel. Nem az, hanem hogy ő csal. Majd Csal, ő- látod? Hát tényleg, hallod, hogy? Várjál, segítsünk egymást. Őt meg elfelejtettem berakni. Hegyünk most patűt, vagy nem tudom, peace controlt. Aztán meg hát hány óra van? Nem sok. Sokat játszani. Na, bocsánat, most egy kicsit később lesz Battle. Sziasztok!